Na, kezdjük el kibontani a hajam. Én megsegítek. A pofám leszakad. Először is le kell vágnunk a tincs végeket, megsatszolni, hogy hol kezdődik a hajam, és hol kezdődik a póthaj. Valahol itt fönt. Vicces vagy. Szeretnéd, ha kopasz lennék? Ez talán már nem a hajam, nem? Vagy lejjebb? Jó, inkább lejjebb. Mutasd. Jó. Egyet levágtunk. Ezt kezdjük el kibontani. Elkezded kibontani? Hogyne. Igen. Csak húzzam szét. Hát, aha. Addig én levágasom a többit. Úristen! De vághatok majd én is. Úristen, ki ez a lány? Vághatsz majd te is. Te szeretnéd inkább vágni? Én bontsam? Meglátjuk. Isten, de fura. Ezeket elrakjuk emlékbe? Persze. Mindent elrakunk emlékbe. Pont most néztük át a régi gyerek dolgaimat, és ezért mondja, Jézusom. mert mindent elraktam. Minden szarságot. Mert én ilyen gyűjtögető vagyok. Na, hát most megy. Aha. De fura. Mennyi haj. Ez nagyon gondol. Na hát most elkezdtem én is szétbontani egyet. Most jöttünk rá, hogy ez egész éjszakán át fog tartani nekünk valószínűleg. Hú, és mennyi van. De holnapra muszáj kiszedni. Úristen, de göndör lesz a hajam. De kár, hogy ki kell bontani. Hónap múlva lehet megint megcsináltatom. Amúgy nagyon tetszett. Nagyon. Szóval egy kint van. Egyelőre így nézek ki. Jó. Jó lesz. Mondj valami viccet. Nem tudok, ma nagyon koncentrálok. Nézed a másikat, én meg a elsőnek a felénél járok. Nem baj, baba. Köszönöm, hogy segítesz egyáltalán. Nagyon meleg. Izzadok, mint a ló. Hát ez... Azt hittem, ez jó buli. Én is. Csak egy percben mondtuk meg. Ez volt az első tincsemben egyébként. Ennyi hajam hullott ki. Viccelek. Most nézd meg, hogy nézek. Jó, teljesen jó. 2 órával és 100 kiló hajjal kevesebben. Élvezted? Király volt. Jó pofa. Jó pofa. Akarsz valamit még mondani? Nem. Belém fagyott a szó. De megcsináltuk. Így kéne hordanod. Így. Ügyes voltál, baba. Nagyon köszönöm a segítséget. Nincs mit.